első a kettes. Kettes. Az első gólnál visszatérés után. Kettes. Szerintem nincs is nagyon mutatni. Kettes. Kettes Marik Attila. 6 hetes Ovation. Nem a Szabadkuszki. Ja. Úgyhogy nagyon szép alapkártyák. Igen, ez szép ilyen labdadarabos mintázatú. Hát egy labda van konkrétan nem. Raymond Felton. Sam Cassell. Joey Graham. Bonzi Wells. És Dwight Howard. Alright. Következő egyes. Egyes török Gergely. Ez egy csomagja van, úgyhogy... Na akkor Gergőnek valami nagyon szépet kell. Reméljük ebben lesz akkor a György. Na. Itt hátul mellett egy Kevin Garnett, az csak jót jelent. Hát az vagy egy insert, vagy egy... Igen. Luke Rindul. Charlie. Ki nem tudom mondani. Villanueva. Na ez meg, köszönöm szépen. Zach Randolph. Michael Reed. És az utolsó egy Kevin Garnett. Leading Performance. Ez kisebb insert, igen. 11-es. Hát igen, ez szép. Ez legalábbis Szép, egy szép csomagban- insert sor. Egy csomaghoz képes. Teljesen elfogadható. 11-es. 11-es, az is én vagyok. És mondom, Austin Kosir. Stílusosan, picit összeragadva. Daniel Gibson. Rookie, Így van. számozott. Rookie számozó. 90. Bocsánat, nem vettem észre. 999-ig. 999-ig. Kenyon Martin. Csak arra figyeltem, hogy szét ne jöjjenek. De ne ragadjam. Ennek a Okafor. És Ray Allen. Ötös. A következő. Hm? Ötös. 5-ös Zsedényi Ádám. Dirk Nowitzki. Martin Williams, egy hatalmasabb tép. Anton Jamison, egy szokásos áperdek. Na, de még talán nem is. Allen Iverson Nagyon szép zicce. és egy Baron Davis. 16. 16 én vagyok, Genizsa András. Várjuk a nagy húzás. Hát egy insert már Kirilenko. megszólaltam. Marbury. Engedd el. Andrew Boog. Ricky Davis. És Superstars Theatre. Oh, Shaquille O'Neal. Superstar Az egy jó. 14-es. Az is én vagyok. Következő. Genizsa András. Peja Stojakovic. Carmelo Anthony. Zsóvász a keresztfiamnak, tökéletes. Azért. Jó gyerekek. Egy Mike Bibby. Egy Lamar Odom. Ez a Bibi ez nagyon megy ma. És Carlos Boozer. Ez is volt. Igen. 12-es. Az is én vagyok. Szintén. Hát akkor van egy jó hírem. Ez elég vastag. Van benne egy kemény kártya. Igen, van benne egy kartonlap. Igen. Vagy 2. Hát 10%. Elő a hátul. 15 vagy 5. Na nézzük. Van Jones lesz. Egy Szerbiek. Egy Vince Carter. Egy Gilbert Arenas. Egy szokásos. Ne csináld, hogy azért volt vastag. És egy Steve Francis. Dwayne Wade. És hogy átszatik az ember? Pedig tényleg A feltűnően Kobi mostani vastagabb Kobi volt. Ancelotti-val van az, hogy feltérezni egyébként, hogyha Igen, azért nem veszek Mantolizi csomagot. Igen, mert ezt nem szabad. Hányas? 7-es. 7-es Bíró Zoli. Na Bíró Zoli. Na, Zolikám. Örülök, hogy én bonthatok neked. Úgyhogy Ja.
És ott hátul már látszik, hogy szép kártya van. Egy Nate Robinson, Retro New York, az van. Jó, most olyan játszik. De mi van? German O'Neill, És egy Vándor C20-as. Nagyon jó. De most mint tavaly Chicago. Igen, de nem azt egy Paul Pierce, Egy rossz sérülés után. egy Devin Harris mondták volna. és egy Steve Nash leading Annak performance. szerintem örülni is fogadom. Szép kis inzert. 8-as. 8-as, Tóth András. Jé, most És tőlem az utolsó, ebben. Ebből az Ez, eresztőből. és ez milyen vastag, az az Upper Deck kártya. Na nézzük. Egyébként tényleg vastag, azt nem Ez ki biztos is van? mondtam. TJ Ford, nem ismerem. Marcus Camby. Talán már ő Még is talán. lehet. Hát én ezt a végére hagynám, mert színes, jó? Egy Tracy McGrady, Viszonylag alap. egy Elton Brand, és akkor leplezzük le. Egy Sam Cassell 50-ig számozott jersey. Az egy jó kártya. Az egy jó kártya. Főleg, hogy Szemkesszernél szeretjük is. Az így. Igen. Ahogy az öreg hívta, az E.T. fejű. De még azért Bostonnál csak összejött. 18-as András csomagja. 18-as, igen. Kicsit De Gold Jersey. egy Coutinho Mobley, Clippers-es, egy Billups, Eddig legjobb Miller, kártya csomagban. Ilgauskas és egy Manu Ginobili alap. Következő. 4-es. 4-es Kalácska Dávid. Egy Juan Dixon, egy Sacramento Ronald Fest, Steve Nash, Chris Paul Yao és Ming. egy colos kínai. 10-es a következő. 10-es az is én vagyok, én is olyan gyors. Na, most erre én mondom, hogy ez a feltűnően vastag csomag. Szerintem Ovation-ben vagy egy jersey, egy aláírt volt a garantált, úgyhogy És ebből 50 darab van? ebből valószínű kilőttük már. Igen, Upper Deck. J.R. Smith, egy Tyson Chandler, egy Jason Terry, egy szintén kedvezményre jogosító kártya, illetve egy Joe Johnson. Hányas volt? Valamint egy Paul Gasol alap. 10-es. Következő a 9-es. 9-es, 9-es, az is én vagyok. 9-es. Hát ebben már lesz egy insert. Egy Shaquille O'Neal alap. Egy Caron Butler alap. Egy Gerald Wallace szép húzás. Rashard Lewis és egy Zydrunas Ilgauskas Center Tage insert. 15. 15. Szintén András. Még egy lesz. Tim Duncan alap. Egy Darko Milic Magic-es. Egy rookie. PJ Tucker. Sorszámot? 9-9-ig számozott. Igen, azt hiszem ebben minden rookie. Az a minimum. Illetve egy Boris Diaw és egy Jason Kidd. 3-as. 3-as Kalácska Dávid, szintén. Kalácska úr csomagja. Ezeken nagyobb helyének, hogy ilyet Jason Richardson, Jamal Nelson, Kobe Brown, egy Richard Hamilton és egy Brad Miller Center Stage insert. 13. 13, az meg én vagyok, volt még egy. A szerencsés 13. Gyerjünk, már igen. Na most. Érzem, hogy Hát Én szerintem húztam a az, legjobbat természetesen. az a baj, már többi csomagnál nincs izgulni való. Dehogy nem. Egy Drew Gooden, egy Michael Egy Jordan, Michael Jordan, megvan? és ott az a illetve leírt. egy Jared Jack. Nem is Aláírt. rossz. És Jared egy Jack. Fisher Egy Derek Fisher. és egy Tony Parker. Na, az Na, ez is egy Utolsó már- előtti. Az 6-os. 6-os. Kis László. Kis László. Ha nézzük, Lacinak sikerül valamit húzni. Jön régen. Nem? Így van. Hát szerintem a jelenből már 5-ször megvan neki. Egy Lutherhead, egy Sean Marion, egy Kobe Bryant, egy Ben Wallace és egy Ben Gordon. Azért ez úgy nem Na, volt az rossz. az az igen, jó. ebben volt egy pár Ben. Az jó van. 17. 17, az is én vagyok. Akkor nem túl semmi. Senki csak már itt vannak. Na hát,
jó fog végezni, az Desmond Mason alap, egy Damon Stoudemire alap, egy LeBron James alap, Na, egy Garnett alap és egy Iverson Iverson ízzel. leading performance.